Na, sziasztok! Ismét egy új napra ébredtünk. Úgyhogy vlogozgatunk egy kicsit. Megint megyek melózni. Csak előtt eljöttem egyet sétálni, mert még van egy kis időn. Úgyhogy mászkálunk egy kicsit. Eljöttem ide le a várhoz. Csinálok nektek egy kis videót róla. Itt meg bontások vannak. Bár sok nem látszik belőle. Nem tudom, remélem benne lesz a fejem, mert most éppen nem látom, hogy mit veszek. Hátsó kamerájával veszem az iPhone-nak, ugyanis az így full HD-ben 60 fps-sel veszi föl, és van benne képstabilizátor. Nem olyan lesz, mint a tegnapi vlog volt, hogy így remegett össze-vissza. Elmegyünk, megnézzük ezt a... Valahol jön valami. Megnézzük ezt a csodálatos hidat, amit elvileg felújítottak. Nem olyan rég fenn volt Facebookon is, meg mindenhol. Kicserélték rajta a padlókat, vagy mi az istent. Úgyhogy most azt fogjuk megnézni. Fönn volt Facebookon, hogy kicserítik ugye ezeket a padlókat, mert életveszélyes volt. Hát most én láttam róla egy pár képet, kíváncsi leszek, hogy hogy sikerült ez nekik, mert hát Facebookon elég nagy ilyen felháborodás félét keltett, hogy hát minek csinálták egyáltalán meg, hogyha ilyen lett. Nem tudom, hogy azóta kijavították-e, vagy valamit még esetleg szétbontották azt, amit ráraktak. Nagy élmunkások. Tudom, már több hetet csinálják. És mindig csak így pár órát. Most egy ilyen hidat szerintem megcsinálni egy... Teszem azt szerintem egy hétnél nem tartana tovább, ha jó neki ugranak az emberek. De ők mindig csak így kis... Egy kicsit itt, egy kicsit ott fotózgattak hozzá. Ja, szóval... Itt vagyunk most éppen lenne a várnál. És oda megyünk. Ott van egy híd. És akkor azt fogjuk megnézni, hogy mit csináltok vele. Hát a Szigetvári strand. Ez nem sok minden látszik belőle a fáktól, de ott van. És akkor itt lehet egy kicsit sétálgatni. Itt a vár mellett van egy ilyen csónakázótó. Arra most nem megyünk el, mert azért annyi idő nincsen. De így megyünk egy köröcskét. Na, és ismét itt vagyok. Jaj, valami ráragadt a lábamra. Na, úgyhogy most mindjárt ott vagyunk a hídnál. Csinálok majd egy videót is egy ilyen nagyon spéci szoborról. Nem tudom ki ez amúgy, de mindjárt elolvassuk. Na. Ó, lezsibbadok, mire ide érek. Meg kell szokni még ezt a vlogolást, mert leszakad a kezem. Mi lenne, ha gimbal tartaná még a telefonnál együtt. Na, itt a híd. Megcsinálták.
akkor most megnézzük ezt a szobrot. Na hát, ez a szobor a leghűségesebb város, valamilyen, majd elolvassátok. Én éppen nem azt figyeltem. Ja. Szóval ez elég jó ilyen kis frankó ilyen sétáló hely a szigetvárjaknak. Futkosnak, vár körül, minden nap vannak, akik futnak, például most is, mutatom is. Ott fut egy hölgy. Hát én most futni nem fogok. De jó, nézzétek, nagyon szépek ezek a dolgok itt. Próbálok berakni valami vágóképet, ha sikerül. Már egy csomószor felújították ezt a várat. De most úgy néz ki, hogy megint egy darabig bírni fogja az éveket. Ja, úgyhogy... Ez meg volt, ezt akartam csak nektek mutatni, megnézni ezt a hidat. Te megtalálom a képeket Facebookon, hogy hogy javították meg először. Akkor azt majd valahogyan bevágom ide a videóba. Remélem így azért jobb a vlog, hogy hátsó kamerával veszem föl. És akkor itt van egy ilyen kis leülő, kis pihenő féleség. Megnézzük, még ott van egy ilyen szobor, egy ilyen nagy fél ujjacska. És itt van egy ilyen tinódilantos sebestyén szobor. Itt a vár bejárata. Nem sokára megnyitják, zéni napokkor. Szeptember 6-tól 9-ig nyitva lesz, és akkor lehet jönni. Lesz itt tűzijáték, ilyen kirakodó vásár itt végig az egész úton. Be lehet menni majd a várba. Körülnézni teljesen ingyen. Lesznek ilyen különböző ilyen fellépések, vagy nem is tudom, minek nevezzem őket. Na, és akkor itt is egy szobor. Féleség, vagy nem tudom, minek nevezzem ezt, mert igazából ez nem ember. És akkor az este meg van világítva. Több irányból. Egész frankon tud kinézni. Na, és akkor megyünk tovább, mert 9-kor kezdünk. Itt az üzlet, és nem szoktunk elkésni. Úgyhogy megyünk tovább. Ilyen
akkor reggel még nem nagyon mászkálnak a városba, ugyanis szombaton a legtöbb ember az pihen. Hát mi nem. Ugyanis szombat-vasárnap nyitva van az üzlet. És én természetesen most dolgoztam pénteken, szombaton, és még holnap is fogok, szóval vasárnap is. Hosszú hétvégém lesz. Az a baj, hogy nem pihenés se. És akkor most megyünk visszafele, ott, ahol az előbb jöttünk. Itt. Itt volt ez az elbontott épület. Már ráfért, hogy elbontsák, mert ugyanis már eléggé veszélyesnek nézett ki. Kívülről. Ott a templom. Jó, egy napszemüveget hozhattam volna, mert egész végig itt hunyorgok nektek, mert pont a szemembe süt a nap, nem tudom milyen lesz a videó, nem égeti ki a dolgokat, de mondjuk itt talán nem. Mikor jöttem, akkor biztos ki volt égve egy pár helye. Itt rökködnek a fecskék. Remélem nem tojnak rá a fejemre. Nem vagyok én ez a sok sétáláshoz hozzászokva, de hát most mit lehet tenni? Ha vlogolni akarunk, akkor kell sétálni is egy kicsit, hogy tudjak nektek egy-két dolgot megmutatni. Amit így érdekesnek félek, ezt figyeljétek, mennyi fecske van. És itt az OTP. Nem fizetett hirdetés. Attól még messze járunk. Hogy valaki fizessen azért, mert bevágok, hogy bevágok. Mert elmegyek egy OTP mellett. Ja. Itt van a oroszlán szobor az épérnél. Megnézzük azt is egy kicsit közelebb. Van néhány szép helyi sziget van, amit érdemes megnézni, hogyha errefele jártok. Nem tudom, erre menjünk. Hát, hogy erre megyünk, erre fel nem lesz annyi autó. Hát, tegnap aztán folyamatosan jöttek a kamionok, meg minden. Na hát a következő vlogban biztos beszerzünk egy napszemüveget, mert ez így nem annyira kóser. Így vagyok egész nap. Ez nagyon nem jó. Na hát és akkor most itt... van egy szolárium. Itt ez a bizonyos templom, amit az előbb nagyon messziről néztünk.
Szigetvár amúgy tele van ilyen szobrokkal, mindenhol van valamilyen híresség, híres ember. Ez a Horváth Márk tér. És ha minden igaz, még egy útba fog esni, egy ilyen szobor az iskolánál. Ott is van egy ilyen, nem tudom minek nevezzem, egy ilyen szinte csak egy fej. Azt hiszem, legalábbis régen itt volt. Hú, teljesen lezsibott már kezem, nem hoztam pont el ezt a tartó botocskámat se. És mindegy, selfie volt, csak kicsit azért komolyabb. Tegnapban felejtettem a boltba. És az most nincs itt a táskámban. Nem tudom, miért hagytam ott, akkor tudtam, hogy reggel még úgyis kell jönni dolgozni, aztán tudok nektek vlogot csinálni. Itt pedig a cipőgyár. Itt ebben az épület Florian vendégrő rendezvényterme. Ki is van írva az ajtóra, nem tudom mennyire látszik. Itt szoktak lenni ilyen esküvők. Meg az iskolának a szallagavatója is itt volt. Az enyém például. Ha jól emlékszem, itt volt. Hú, de régen volt, ma nem is emlékszek. De szerintem igen, itt. Itt. Ja. És itt pedig egy általános iskola. Tinódi Lantos Sebestyén. Általános iskola. Ebben nem jártam. Ugyanis én általános iskolában moskurolak, Mosgóra jártam, ahol lakok is. Gyorsan át még megy egy autó, de még nem üte. Na és akkor még elvileg. Hát igen, itt is van egy szobor. Bár ezt így félig meddig már benőtt a fa, magyarófa, vagy nem tudom milyen fa ez. Drémikus. És elég jól néz ki. Na, akkor most átmegyünk ismét az úton majd. Nem tudom, úgy néznek rám, hogy egy kamerával beszélek, hogy fú, ezt még meg kell szokni, hogy lehet, hogy gondolják, ki ez a hülye, aki vízé kamerázik meg össze-vissza. Ja. Szoktam nézni a Magyarosi Csabát. Hát ő folyamatosan, ő is megy, de őt is folyamatosan nézik. Mondjuk őt már azért szerintem, mert nagyon sokan megismerik. Meg biztos olyan is, aki nem ismeri meg, de... De azért nézi, hogy mit csinál ez az ember. De hát ez benne van a pakliba. Ha valaki ilyet csinál, vagy ilyet tervez, akkor ezt el kell viselni. Vagy hülyének néznek, vagy nem. Na. De most lassan el fogok köszönni, vagy nem tudom. Hát lehet, hogy elmegyek a melóhelyig. És akkor veszem fel videóra nektek végig, mint tegnap, ahol elkezdtem. Szinte most már ott vagyok. Hú, gyerekek, Trabant. Pont nem foglalkozom. Ilyet sem minden nap lát az ember, nem is tudom, amikor láttam utoljára Trabantot.
nagyon eltűntek a színről, mint a dinnyés lada, vagy a Warburg. Teljesen végük van. Jó, hát már ledolgozták az évüket, vagy az idejüket. Na, aztán most átmegyünk mindjárt az ebben. Talán nem itt el senki. Ezt körülnézünk. Innen nem jön, innen se jön, onnan se jön. Úgyhogy most átmegyünk gyorsan. Na és akkor most tartunk ott, ahol tegnap. Most fog kiégni biztos majd a háttér. Sajnos ez most ilyen. Ha mindjárt jön egy pár fal, akkor majd nem lesz olyan szar. Nem tudom, mennyi az idő. De még lesz egy kis időm, akkor megpróbálok a boltba is nektek valamit így bemutatni, vagy összevágni valamit. Jön egy bicikli. Elvileg mindjárt jön még egy. De az a néni kicsit lemaradt. És most szabad a pálya. Ja. Jönnek-mennek ezek az autók, ilyenkor reggel annyi van, hogy fú. Biztos mindenki meg szórakozni. Vagy valami. Jó, biztos sokan mennek még szombaton, azért elég sokan dolgoznak. De vasárnap már tűr. Annyira nem, de én holnap is jövök. Nem tudom, hogy holnapi napban. Gyertek, csak gyertek. Mennyire fog beleférni egy vlog. Éppen hogyan fogok bejönni, elhúzni. Bocsani, ha egy kicsit így lejjebb rakom a kamerát, de ravadtul el van már fáradva a kezem. Egyelőre ilyen vlogokat fogok csinálni, amik így nincsenek összevágva, annyira. Jó, egy pár jelenet biztos ki lesz bőle vágva, vagy bele lesz vágva. De egyelőre ilyenek lesznek, nem lesz ilyen nagyon összeszedett gondolat. Főleg azokon a napokon, amikor melózni jövök. De amikor nem, akkor próbálok kitalálni nektek olyanokat, amik... kiértekelhetnek titeket. Na, úgyhogy ismét itt vagyunk. Az én kicsi munkahelyem. Na, úgyhogy szerintem most elköszönök. Aztán hamarosan találkozunk. Addig is jók legyetek, sziasztok!